Megyek a tisztítóba a ruháé. Egy átlag hétfőt, szerda délelőtt. Átjutás szinte lehetetlen. Poliszok megláttak és átengednek bennünket. Thanks. Szenzációs palik. Ez itt nyilvános kuka. Délután vitték el szerintem. Ez nem kuka, csak úgy néz ki. Ennyi. A helyi járat elég sűrűn közlekednek. A jó taxi, általában ha ilyen beülsz, akkor földön nősz, mert szék az már ki van rohadva belőle. A sugárút. És egy szegényebb ember is van itt, úgy látszik, egy X6-os, ami nálunk csak 3 forint. Úgyhogy ennyit a szegénységről. Oh, thanks. És megyek a mosodába, Elbergunió, európai mosogató van. Thanks. Csak az a helyzet, hogy itt ezt deszkával csinálják. Igen, anyád. Itt egy rossz merci. Az autó 90%-a lopott. Ja, így van.